Egy párkapcsolatban az egyensúly szó az egy ilyen nagyon kardinális pont. Ez lehet egy ilyen kulcs szava ennek az előadásnak. Túl azon, hogy nagyon fontos dolgot mond, elképesztő, humoros, rettentő sok akrobatikus dolog van benne, amit nem sok darabban láttam eddig. Alapvetően ez egy nagyon komoly téma, meg egy olyan dolog, ami mindenkinek szerintem jelen van az életében. Igyekeztünk minél több perspektívát megmutatni ebben a darabban a karaktereken keresztül, és amennyire ez egy fontos téma, annyira próbáltuk ezt a dolgot humorosan megfogni, meg könnyeden, és azt gondolom, hogy ez sikerült. Nagyon örülök, hogy itt lehettem, és részese a próbafolyamat egy egységének. Fantasztikus előadás lesz, a színészek sziporkázó játéka, rendkívül magával ragadó. Arra jutottunk, hogy valahogy ezeket az összes párkapcsolati frusztrációt, amit itt most ki tudunk nevetni, vagy tudunk rajtuk szórakozni, azok esetleg beszélgetést indítanak majd párok között az előadás után, és ezáltal talán azt a társadalmi küldetést, amit mi a zászlónkra tűztük, annak meg tudunk felelni. A végén egy olyan pontra jutunk el, ami egy kezdet, de egy vég is egyben.